Hát sziasztok! Hát nincs rádióm, már nem hallgatok zenét, de mégiscsak kapom atyánk által. Tehát reggel padödőre ébredhettem. Én már nem bírom, ezt már nagyon unnom, lapos az életem. Valaki vigyen innen el, csak olyan messze, ahol rám vár az igaz szerelem. Na, majdnem elfelejtettem, hogy ki is az igaz szerelem, emberek. Hát ott van, ott mosolyog. Jaj, uram. Hát igen, a világinak a föld gömbölyű, de nekünk gyermekeknek ez már nagyon nem gömbölyű, nekünk nagyon lapos a léleknek, ez nagyon kárcsú. Kárcsi, ez nagyon kárcsú. Ugye, Lakatos Matteót kaptam meg annó. De hát ilyen a földi szerelem és a mennyei szerelem. Hát a földi szerelmednek képes vagy rossz szokásaidra ugye leszokni, hogy neki kedvez, akkor úgy nem vagy képes Jézusért idézőjelben, mert ő cselekszi meg, tehát ő segít letenni ezeket a szennyes, szar világi dolgaidat. Hát szégyeld el magad, Józsi. Szégyeld el magad, ember, te mocsok, hálátlan disznó. Mert akkor viszont ne vágyakozz ide. Nincs ott keresni valód. Hisz ott csak örömködés lesz. De képmutatás nélkül, állarc nélkül, felfoghatatlan. És ugye ott a Duna, de ugye víz, oké, na, de azért kristálytiszta lesz. Tehát ahogy mondtam, kristálytiszta, élethű színek várnak, és erre vágyunk, ugye. Tehát rájöttünk Isten által, hogy ezek elmosódott képek itt lent, minden. Tehát tényleg olyan már, mint egy ilyen illúzió, ugye. Első halál, Biblia úgy ír róla. És ugye nagyon szépen dolgozik Isten, még pár hete be voltunk kulázva a második haláltól, ugye, mi lesz ez, hogy lesz ez. Most meg már menekülnénk innen. Tehát így dolgozik ő. Ilyen tökéletes. Tehát nem azt akarja, hogy így jó, megyek, hanem mint a poros seggű malac azt akarja, hogy örömködve, hogy ne mennék. Hülye vagyok én? Hát hülye. De Isten nélkül persze vagyok hülye. Mert van az a munka, aminek van értelme, ugye? Tehát mondanám azt is, hogy van az az utazás, aminek van értelme. Jó hangzik, mi, gyermekek? Na, Isten áldjon, sziasztok!